A Jim Thompson sztori. De ki is volt ő pontosan, és miért ilyen érdekes a története? Kezdjük az elején. A Jim Thompson mögötti történet lenyűgöző. Jim Harrison Wilson Thompson Amerikában, Delaware államban született 1906-ban, és építészmérnöki diplomát szerzett a Princetoni Egyetemen 1928-ban. A második világháború után Bangkokba küldték katonatisztnek, és íme beleszeretett Tájföldbe és Bangkokba. Így amikor lejárt a katonai szolgálat ideje, végleg letelepedett ebben a gyönyörű országban. The King of Silk, azaz a tájselyem királya. Jim Thompsont lenyűgözte a hagyományos tájselyem kéziszövés, amely egy régóta elhanyagolt mesterség. A selyem termékek ebben az időben régi módinak számítottak, készítésük pedig haldokló mesterség volt. Elkezdte bevezetni a tájselymet a világpiacra. Hamar kiderült, hogy a világ divatosai szeretik a tájselymet, és nem kellett sok idő, mire Thompson selyemüzlete hatalmas sikert aratott. Az USA-ban elért sikerének egyik legnagyobb oka az volt, hogy a híres Rodgers és Hammerstein musical A The King and I Thompson tájselymét használta minden jelmezében. Valami okosat csinált azzal, amikor megengedte a tájföldi vidéken élő nőknek, hogy otthon dolgozhassanak selyemfonással. Ezzel pedig szegény tájemberek ezreit segítette ki a szegénységből. A Jim Thompson ház. Thompson egyedülálló volt, és Dél-Kelet-Ázsiában minden más emberrel ellentétben sok tekintetben kitűnt. Amerikai volt építész, nyugalmazott katonatiszt, egykori kém, selyemtervező és gyártó, valamint neves antikvitás gyűjtő. Egyszer így nyilatkozott. Azt kell mondanom, hogy a selyem önmagában is nagy csillogású. Egzotikus, titokzatosság és gazdagság aurája van benne. Évszázadokon át a királyok és királynők szövete volt. Ezért értékesítéseink alakulásából mindenkinek királyként kell öltöznie. Jim nagyon kifinomult ember volt. Mivel a történelem és az antik szerelmese nem akármilyen házat akart építeni. Egy régi, hagyományos, antik tájfából készült házat akart építeni, felhasználva az északon talált régi házak részeit. 6 régi tikfa épületet gyűjtött össze Tájföld különböző helyéről, néhányat Tájföld ősi fővárosából, Ajuttájából. Valamennyi ház hagyományos tájépítészeti stílusú volt, és legalább 2 évszázados. A 6 házat szétszerelték, és a csatornán szállították Bangkokba. Közvetlenül a csatorna mellett egy zöld és dús földterületen kerültek összeépítésre, és Jim Thompson házává váltak. A házak ugyanazt az eredeti hagyományos építészetet őrizték, és a házak építése és összeszerelése során minden szokást és hagyományos vallási rituálét követtek. A házak külső falán lévő vörös festék tartósítószer, amely gyakran megtalálható sok régi tájépületen. Néhány építményt egy egész emelettel a föld fölé emeltek, mint a tájházakban a régi időkben, hogy megakadályozzák, hogy az árvizek tönkretegyék a házat. Thompson megtöltötte otthonát azokkal az antik tárgyakkal, amelyeket a múltban a világ minden tájáról gyűjtött. 1959. Thompson ebben az évben költözött be ebbe a gyönyörű házba, miután az asztrológusok azt mondták, hogy biztonságos, és itt az ideje a beköltözésnek. De ugyanakkor óvaintették, hogy az 1967-es év egy nagyon veszélyes év lesz számára. És ezzel el is érkeztünk a történetünk arra a pontjára, amire mindenki várt. 1967. március 26-án vasárnap, miközben Malajzia felföldjén nyaral a barátaival, Jim Thompson ebéd után sétálni megy, és soha többet nem tér vissza. Minden holmiát, beleértve az útlevelét és a szállodába hagyta, szóval a legtöbben valóban azt tervezték, hogy visszatér. De egyetlen nyomra se bukkantak, hogy mi történhetett vele. Ezen kívül egy ellentmondásos személy, egy híres amerikai pszichológus nyomozó is csatlakozott a kereséshez. Leült a verandára, ahol utoljára látták Thompsont, kezében Thompson fényképével, és dadogva kitört. Látok egy teherautót, amint elhúz a ház mellett, és 14 embert, ahogy elrabolja Thompsont kloroformmal. Több mint 118 médium söpört végig a dzsungelen a Thompson eltűnése utáni hetekben, és mindegyik más-más elképzeléssel arról, hogy mi történhetett. Az is furcsa és kísérteties, hogy az asztrológusok azt mondták Thompsonnak aznap, amikor beköltözött a bangkoki házába, hogy 1967-ben fokozottan kell vigyáznia, mert az az év nagyon veszélyes lehet számára. Barátai szerint az eltűnése utáni nap tervezett egy utat Szingapurba és több amerikaival foglalt vacsorát. Az egyik elmélet szerint Thompson gondoskodott az eltűnéséről. Az egyik férfi azt állítja, hogy Thompson néhány évvel az eltűnése után látta Tahitin, amint egy nővel autóba szállt. A taxisofőr, aki Thompsont és barátját körbevezette egy városnézésen az eltűnése előtti napon, szintén azt állítja, hogy Tahitiról beszélgettek.
Akárhogy is, az eltűnése máig megoldatlan rejtély maradt. Jim Thompson 117 éves lenne ma.